Bár én nem különösebben rajongok a kolbászos ételekért, amikor megláttam ezt a receptet, azonnal tudtam, hogy el akarom készíteni. Sziasztok, nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Tomi vagyok, és ma egy olyan receptet mutatok nektek, ami nem csak sós rákcsának, de sörkorcsolyának is kiváló. A töltelékhez 1-2 evőkanál zsíron megpirítunk egy apróra kockázott hagymát. Ha már kissé elkezdett megpirulni, hozzáadunk 2-3 geresz fokhagymát is apróra vágva vagy zúzva. Ha már szépen megpirult a hagyma, mehet hozzá 300 g ledarált lángolt kolbász, amit kissé le is pirítunk. Pár perc után hozzáöntünk 1 deci sört, majd elkeverjük. Adunk hozzá 2 evőkanál mustát, elkeverjük, és hagyjuk, hogy elfője a levét. Ha már a zsír nagyja kisült, akkor levesszük a tűzhelyről, és egy szűrő segítségével lecsöpögtetjük a felesleges zsírt, majd hagyjuk kihűlni. Egy csomag leveles tésztát hosszában 4 egyenlő részre vágunk, és mindegyikre pakolunk egy csíknyit a kolbászos töltelékből. Alulra ráhajtjuk a tésztát, majd összenyomkodjuk, hogy ne tudjon szétesni. Lekenjük egy felvert tojással és megszórjuk szezámmaggal a rudakat, a sütőt pedig közben előmelegítjük 190 fokra. Három 4 centis darabokra vágjuk a rudakat, majd sütőpapírra a bélelt tepsire tesszük őket. Ha forró a sütő, akkor 10-13 perc alatt aranybarnára sütjük a hasékat. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat és további szép napot kívánunk! Sziasztok!